Pár héttel ezelőtt körbe sétáltuk a Velencei tavat, és tök jól ment, úgyhogy gondoltam, hogy most körbe futom a Velencei tavat. Sose futottam még ennyit, olyan 25 vagy 26 km volt a legtöbb, amit eddig mentem. Úgyhogy kíváncsi leszek, ez most 28 vagy 30 km, már nem is tudom pontosan mennyi a bicikliút körbe. Úgyhogy Anita elkísér, ő majd teker velem, én megfutok, aztán meglátjuk, hogy fogom bírni. 11 óra múlt kicsivel, most indultunk el. 3 ilyen gélt hoztam magammal. Az a terv, hogy 7 kilométerenként betolok egyet, tehát 7, 14, 21. Meg van kb. Fél liter vízem, de hát nyilván bárhol meg lehet állni vízért. Anita meg kísér. Gárdonytól indultunk most. A kanyarbüféig kb. Pont 7 kilométer van, tehát nyugatra megyünk, és akkor ott nyomunk egy jobbos Pákosz fele, és jövünk vissza az északi oldalon. (3:74), 24 perc, ez ilyen 6:20-as átlag kb. Szándékosan ilyen lassan megyek, nehogy elfogyjak a végére. Teljesen hihetetlen, hogy kb. egy óra múlva valahol ott leszek a túloldalon. Anita ott nyomja előttem, csinálja nekem a szélárnyékot. Tulajdonképpen alig kell futnom. Kicsit több mint 7,5 kilométer. Kanyarbüfét most hagytuk el, jön az első gél. Most kereszteztük az M7-est. Az ott szemben már Pákozd. És a szélirány az természetesen már nem jó. A déli parton végig hátszél volt. Most jobb oldalról kapjuk, és értelemszerűen, amint jobbra elfordulunk Pákoznál, végig szembe fog fújni a szél. Most hagytuk el Pákozdot, 14,5 km vagy 6, jön a második gél. Egész erősnek érzem magamat, kb. Most vagyunk félúton, majd egy 10 km múlva meglátjuk, hogy ugyanígy fogom meggondolni. Most érkeztem be Velencére, pontosan 21 km, úgyhogy kb. Félmaraton táv. Igazából jól vagyok, de ez annyira nem meglepő, mert félmaratont azért heti egyszer szoktam futni, majd innentől kezdődik az igazi, ugyanis valahova oda megyek majd, Gárdony fele, úgyhogy azért még hátra van egy 7-8 kilométer. 24:34 Velence korzó. Körülbelül még egy szigetkör van hátra, ami így elsőre jól hangzott, de most ezt így kimondva, és hogy elképzelem, hogy futok egy szigetkört, ami most kezdődik, hát még nagyon sok van. Utolsó kilométer kezdődik, óra szerint 27:90-nél vagyunk, úgyhogy kb. 29 kilométeren lesz vége. Hát 21-nél frissítettem egyet, ez egy kicsit meglökött, de ilyen 23 kilométertől tulajdonképpen mostanáig borzasztó volt. Mindkét lábam nagyon kész van, főleg a sarkaim, meg a két belső combom. De úgy egyébként erőnlétben, meg úgy tüdőben jól vagyok, csak na most vagyunk 28 kilométernél. Szóval úgy jól vagyok, de a lábaim azokra még ráfér egy kis izom, úgy tűnik. Na és akkor a Strava statisztikák, óra szerint 28 km és 890 méter, az kb. Hihető.
6:35-ös átlag, ami amúgy szerintem jó, mert szándékosan lassan futottam, olyan 5:40 és 6 körül szoktam amúgy futni, de hogy bírjam végig, így szándékosan lassabban futottam, úgyhogy ez tök jó. 1500 kalória, 3 óra 10 perc, azzal én tök elégedett vagyok, én azt hittem ez ilyen 3,5 óra lesz nekem, úgyhogy összességében nagyon elégedett vagyok. A lábaim, mondom, azok fájnak, úgyhogy azon kell dolgozni, hogy több erő legyen ott, de hát azt nem mondom, hogy lőtávban van a maraton, mert azért most még lefutni 13 kilométert, ahhoz nem lenne kedvem, de haladunk afelé.